akkor kiért egy ilyen? Jó. Tessék? Mert még van 6 nap. Így van, most kell. Most kell osztani. Nem, január. Nem, most kell. Most 30 napos bejönni a megválasztás, számukra. November 11. Jó, mindenkinek el fogjuk jutatni. Mi annyi ezzel a vagyonnyilatkozattal kapcsolatban, hogy felhívnám a képviselők figyelmét, hogy a törvény 103-as bekezdésére, amely szerint a nemzetiség önkormányzati képviselők a megválasztásától számított 30 napon belül köteles kérelmezni felvételét az adózás rendjéről szóló törvényben meghatározott köztartozásmentes adózói adatbázisba. A nemzetiség önkormányzati képviselők az adatbázisban történő felvételére irányuló kérelmek benyújtásának hónapját követő hónap utolsó napjai köteles képviselői testületek közgyűlésére igazolni az adatbázisban való felvételének a megtörténését. Nem a kérelmezés a 30 napra, minden ugye ez a 30 nap az alakulás. Azért, mert most hétvége lesz, és hétvége lesz. 11-én ugye a helyben, de most még tudjuk. ügyfélkapok kéne mindenkinek is. Vagyunk be valami. 2 perc az egész. Jó, tehát ezt csak ismertetnem kellett. Jó, hát mindenki előtt világos, hogy Jó, és akkor az utolsó napirendi pont az illetményeknek a meghatározása. Az országos tehát az egyik közülési határozat az illetményeket is tiszteletdíjak. Az országos önkormányzat elnöke a feladatait főállásban látja el. Az elnök részére az illetményt az MRO közgyűlése a Nemzetiségi Törvény 110 paragrafus bekezdése alapján állapítja meg megválasztásának napját a következő. Erre tekintettel az elnök bruttó 386.500 forintban részesül, amely a mindenkori köztisztviselői illetmény alap 10-szerese. Most akkor kérünk erről egy szavazást. Szavazunk. Igen. Jó, akkor szavazunk, már most mindenkinek szavazunk. Jó. Hát csak az, hogy SMS azt mondja. Csak egy pillanat, itt már nem kell szavazni, a törvény szerint annyi jár. Annyi ezzel 10-szer akkor szavazzuk meg, ki szavazza meg? Akkor fogjátok szavazni 100 000, akkor nem tudom, mert úgy tudom, a törvény szerint annyi jár, ezt nem kell szavazni. Illetmény alatt maximum 12-szer Gyerekek, lehet szavazni? 10-szer. Akkor szavazunk ki egyet ezzel a határozattal. 12-ször. Ki van ellene? Ki van ellene? Nem a maximum. Tehát, amikor ezeket a... 12-es a maximum. Így. Ki van ellene? Ki van ellene? Ki van ellene? Ki tartózkodott? Én tartózkodás 8. Jó. Következő közgyűlési határozat. Az elnök helyettes a feladatai társadalmi megbízatásban látja el, melyre vonatkozóan a tiszteletdíjat az MRO közgyűlése 110 paragrafus bekezdés alapján állapítja meg megválasztásának napjával kezdődően. Erre tekintettel az elnök helyettes bruttó 193 000 forintban részesül, amely a mindenkori köztisztviselői illetmény alap 5-szöröse. Ki ért egyet ezzel? 8. Tessék, ja, bocsánat. Ki van ellene? Ki tartózkodott? Akkor egy következő közgyűlési határozat. Az Egyházügyi és Területfejlesztési Tanácsának tiszteletdíjban részesül, melyet az MRO közgyűlése a Nemzetiségi Törvény 110 paragrafus alapján állapítja meg, megválasztásának napjával kezdődően. Erre tekintettel az Egyházügyi és Területfejlesztési Tanácsnak bruttó 115 000 forintban részesül, amely a mindenkori köztisztviselői illetmény alap 3-szorosa. Ki van mellette?
Ki tartózkodott? Vagy ki van ellene? Ki tartózkodott? Jó. Akkor a következő közgyűlési határozat az emelő közgyűlése bizottsági elnökei részére az emelő közgyűlése tiszteletdíjat állapít meg, melynek mértéke havi bruttó 40 000 forint. Ja, nem választottuk a bizottságot, akkor ez majd a következő. Mi? Jó, akkor erre visszatérünk, amikor a bizottságokat meg. Az összegek. 40, akkor csak 60. A bizottsági elnöki az 5-szöröse lehet maga. Igen, de ha itt megállapítasz 40-et, akkor az övé a másfélszerese lehet a tanácsnak. Akkor maximum másfélszerese lehet a tanácsnak. Megállapítasz, hogy az díjnak a másfélszerese. Jó, akkor a bizottságok... Jól fognak kapni a bizottsági elnök. Jó. Jó. Most akkor a bizottság elnöknek meg a tagoknak a tiszteletdíjára visszatérünk a következő ülésre. Jó. Szeretnék még egy javaslatot tenni. Szeretnénk még egy határozati javaslatot beterjeszteni. A legköszönő Kresztotrán elnök úr számára szeretnénk jutalmat adni azért a munkáért, amit hosszú éveken át elismerésként és a köznevelési intézményhálózat kiépítésében vállalt kiemelkedő szerepéért, ezért 2 havi bruttó illetménynek megfelelő jutalommal részesüljön. Aki ezzel egyetért, a szavazó. Ki van ellene? Ki van ellene? Tartózkodatok? Tartózkodás. Jó. Akkor a mai ülést, ha nincs semmi bejelenteni való, vagy elnök úrnak. És akkor 30 napon belül mindenképpen össze fogom hívni a közgyűlést, amíg a munkacsoportnak. Elnézést kérek, mint megköszönő elnök és mint szószóló, szeretném önöknek közölni azt, hogy a mai napban a mandátumomról lemondok, és természetesen élve azzal a jogommal szószólóként kívánom folytatni a továbbiakban a munkámat. Szeretném azt elmondani, hogy a legmesszebb menőkig fogom támogatni a magyarországi román közösségeket, a magyarországi román intézményhálózatot, és minden olyan állami szervvel, államtitkároktól kezdve kormányfővel bezárólag együtt kívánunk működni, természetesen a többi szószólóval együtt, hogy előre tudjuk mozdítani úgy a pályázatok, úgy, mint más területen az Országos Román Önkormányzat munkáját. Én az újonnan megalakult közgyűlésnek nagyon sok sikert kívánok, nagyon sok türelmet, és megértést és tiszteletet egymással szemben. Én nagyon szépen kérem önöket, hogy miután kirajzolódott egyfajta együttműködési megállapodás kezdete, én ezt nagyon pozitívnak ítélem meg, azt remélem, hogy a jövőben már egy munkacsoport megalakult, amelyik fogja az alapszabályt, az SMS-t módosítani, összehangolni, és remélem, hogy ez az új kezdet egy olyan új lépés felé és kapu felé nyit lehetőséget, ami a jövőben biztosítja azt, hogy az intézményhálózat, az együttműködés, a megértés és minden a helyén legyen. És külön szeretném megköszönni még egyszer önöknek azt a
lehetőséget, hogy biztosították számomra, hogy 16 évig vezessem ezt a román közösséget. Elismerem, hogy voltak hibáim, voltak gyengeségeim, mint minden ember, aki dolgozik, követel hibát. Ettől eltekintve szeretném megköszönni önöknek az együttműködést, és természetesen a megértést, vagy éppen a nem megértést, ugyanis a nem megértés is, vagy a kritikák is, építő kritikák voltak, amit igyekeztem kijavítani, és igyekeztem helyén kezelni. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket. Miután a mai napon elnökké választottak, hivatalvezetői posztomról ezen a napon lemondok. Jó, propozíció volt. Da, sigur. Fiindcă soarta mea dăruită și mă leagă mult cu cea mai mare instituție a românilor din Ungaria, cu școala și cu liceul Nicolae Ionescu, care am zis că oricum eu cred că constituie o comunitate puternică de fapt și este ca o inimă privitor la comunitatea noastră românească din Ungaria. Țin să mulțumesc domnului președinte pentru activitatea lui, pentru multă dăruire pe care a depus-o de-a rândul anilor pentru România din Ungaria și în plus și pentru instituția noastră despre care am vorbit și numai atât ca în numele întregii noastre colectivități să vă urez multă sănătate, multă putere în acest rol de purtător de cuvânt și cu încrederea, într-adevăr, într-o colaborare din toate părțile să încheiem această ședință și felicităm sigur și pe noul președinte din suflet. Eu cred că de-a rândul deceniilor, prin fapte, a dat dovadă că este capabil să fie la cârma comunității noastre. Vă mulțumesc și multă sănătate! Vă mulțumesc foarte mult și bineînțeles la toți colaboratorii, la toți cei care au participat la alegerile din 2014 și bineînțeles la toate instituțiile pe care am preluat și bineînțeles la toți cei care au colaborat cu autoguvernarea pe țară, fiindcă nu în ultimul rând ei împreună cu noi înseamnă cea mai mare dar pentru românii din Ungaria. Vă mulțumesc! La un ultim cuvânt și din partea mea, sunt profesorul Daniel Negrea, din orașul Mecheșehaza, activez de 20 de ani în cadrul comunității românești, ca membru 8 ani și președinte de 12 ani și în viitorii 5 ani tot președinte. Aș vrea să-l felicit pe domnul Traian Cresta, pe care de 20 de ani îl cunosc, întotdeauna a ajutat comunitatea română din orașul meu, din Mecheșehaza. Împreună am introdus învățământul român și foarte multe acțiuni am făcut împreună. Îi mulțumesc și succes, îi doresc mai departe noua sa funcție. De asemenea, felicit noua conducere, pe domnul președinte Juhas Tibiș, pe doamna vicepreședinte Borbe Erica, le urez succes și sper că următorii 5 ani putem să lucrăm mai bine, pentru că la actuala ședință am văzut că partea din Micherec este puțin mai diversificată. Eu l-aș propune dânșilor, dacă reprezintă România și pe toți și pe cei din România și toți, cumva să-și modifice atitudinea și să încerce o colaborare, barem în următorii 5 ani. Nu scriu nimic, acum eu vorbesc. Barem respectă și nu fie atâta de nepoliticos. Eu te-am ascultat pe tine, eu te-am ascultat pe tine, mă ascult, dă dovadă că ești un om cu cultură. Ești profesor matematică, matematician și tu nu știu ce pregătire ai, dar atâta ai bun simț și ascult și ce zic alții. Am văzut ce ai făcut, că Micherechiu a condus, Micherechiu a avut opinii și așa mai departe. Deci, în încheiere, doresc la conducerea împreună să vă uniți forțele și să reprezentați cu cinste românii din Ungaria. Că din cauza asta, deci pentru asta v-au ales. Încă un moment.
a lemondásommal kapcsolatban kérem, hogy erről is szavazzunk. Aki elfogadja a lemondásomat. Nem kell. De képzeld el, mi van, nem fogadjuk el. Tudom, hogy kell Akkor szavazzunk végre. És még van a Akkor megszavaztuk. Amennyiben nincs, akkor az ülésben bezárul. Én kikérem magamnak a kioktatást és a minősítgetést. A Kétegyházi, a Mékerék és mindenki nevében. Uram, jöjjön el és győződjön meg, hogy milyen emberek vagyunk. Kikérem magamnak. Nem pedig Romániában, de persze, se costruiscono in Romania. Uomo di Bulgaria. Ja, én egy példányt adjál már.